Tudja ön, hogy miért is használunk manapság annyi gyógyszert? Ma úgy gondolkodik az orvoslás, hogy van egy betegség, egy probléma, és annak van egy kiváltó oka. A kiváltó okot meg kell szüntetni, és akkor meggyógyul a betegség is. Ez az úgynevezett ok-okozati összefüggés. A természetgyógyászatban egy kicsit másként gondolkodunk, áttérünk egy távol-keleti gondolkodásmódra, vagy például az úgynevezett szalutogenetikus gondolkodásmódra, amelynek az a lényege, hogy hogyan tegyük képessé a szervezetünket ahhoz, hogy maga a betegség az önmagát megszüntesse, vagy ne is induljon el. Másik gondolkodásmód, ami a természetgyógyászatban gyakori, az úgynevezett holisztikus gondolkodás. Holosz, teljeset, egészet jelent. Itt arról van szó, hogy nem csak környezetet, lelki életet, a különböző eseményeket, a bélflórát, a kórokozó tényezőket egészében vagy összességében veszük figyelembe, hanem abból indulunk ki, hogy ez egy új minőséget is jelent, a holisztika. Tehát, hogyha az egyén összességében, a teljes környezetével együtt jól érzi magát, akkor az az egészségében egy újfajta lehetőséget indít el. Aztán Ludwig von Bertalanffy nevéhez fűződik az úgynevezett rendszerelmélet, amelynek az a lényege, hogy a szervezetünkben számtalan folyamat zajlik egyidejűleg. Például anyagcsere folyamatok az emésztés révén. Megettük az ebédünket, és az emésztés az folyik délután. Miközben mi végezzük a mindennapi teendőinket, vagy az immunrendszer teszi a dolgát. A művészete tehát a természetgyógyászatnak nem a folyamatok részletes elemzése, hanem a kiinduló pont olyan fajta megválasztása, ami az általunk kívánt eredményt tudja adni. Ezért dolgozom az életmód átalakításával, ezért javaslom azt, hogy a természetes gyógymódokat komplex módon használjuk, tehát fogyasszon gyógyteát, végezzen relaxációt, illetve speciális terápiákat alkalmazunk, mint például akupunktúrát, és a végeredménye ennek a folyamatnak az, hogy esetleg egy gyulladás megszűnik, vagy egy mozgásszervi panasz javul. Tehát láthatjuk, hogy a természetes gyógymódokkal együtt végzett gyógyítás, az úgynevezett komplementer medicinával, tehát a kiegészítő gyógyászattal együtt végzett gyógyítás, az nem csak az ok-okozati lineáris összefüggéseket alkalmazza, nem csak azt a fájdalmat akarja megszüntetni, azt a csomót akarja kivágni, hanem a szervezet egészét szeretné képessé tenni arra, hogy a betegség kiinduló pontját önmaga megszüntesse, és olyan összefüggéseket is alkalmaz, ami a mai medicinában nem ismert.